Sziasztok! Ma sörkiflit fogok készíteni. Ehhez kelleni fog 3,5 deci tej, fél kiló liszt, másfél deci olaj, egy evőkanál só, egy kávéskanál cukor és 25 g élesztő. Először is az élesztőt morzsoljuk bele a langyos tejbe. Majd adjuk hozzá a kávéskanál cukrot. Kicsit keverjük el, aztán rakjuk félre. Ezután egy tálba öntsük bele a fél kiló lisztet és az egy evőkanál sót. Ezt kézzel kicsit keverjük el. És akkor most hozzáönthetjük az élesztő és cukros tejet. És a másfél deci olajat. Ha nedvesnek érezzük a tésztát, akkor még nyugodtan rakhatunk hozzá egy kis lisztet. Ha ilyen szépen összeállt a tésztánk, akkor kicsit lisztezzük meg a tetejét. Takarjuk le, és egy órát meleg helyen hagyjuk kelni. Ha megkelt a tésztánk, akkor lisztezett nyújtódeszkán nyújtsuk el. Nem kell túl vékonyra. Ha köré nyújtottuk, akkor vágjuk 16 szeletre. Ha felvágtuk a tésztánkat, akkor ezeket a cikkeket még kicsit nyomogassuk el, és kívülről befelé tekerjük fel. A kifliket rakjuk sütőpapírral bélelt tepsire, és kenjük meg őket egy felvert tojással. És szórjuk meg őket szezámmaggal vagy köménymaggal. Miután az összes kiflinket megkentük és megszórtuk, nincs más dolgunk, mint 200 fokon 15-20 percig sütni őket. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, további receptekért pedig iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!